Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit, vegyük górcső alá, hogy többek között mi vezethetett a jelenlegi szerbiai eseményekhez. 2024. november 1-én beszakadt a tetőszerkezete a Novi Sadi vasútállomásnak Újvidéken. Ami azért nagy meglepetéssel szolgált, mert hogy 2 évvel a balesetet megelőzően újították föl magát a vasútállomást, viszont ez csak a vasútállomás belsejére volt igaz, és pont a tetőszerkezeti részt azt nem újította föl a 2 kínai cég, akiket megbíztak ezzel a munkával. A balesetben 16-an haltak meg, és több mint 30-an megsérültek. Nagyon sokan úgy gondolják a mai napig, hogy ez a baleset azért történhetett meg, mert a korrupció és a hanyagság egyszerre volt jelen az országban, ezért a diákok vették a bátorságot és tüntetésbe kezdtek. A diákokhoz nagyon hamar civil szervezetek, orvosok, tanárok és egyéb foglalkozású emberek is társultak. A tüntetések kezdetben békések voltak nagyon sokáig, aztán 2025. augusztus 13-a éjjel ez az egész megváltozott. Erőszakosabbá váltak ezek a tüntetések, és már különböző fegyvernek használható tárgyak is előkerültek. Amit érdemes tudni, hogy Szerbiában 2027-ben lesz választás a papírforma szerint, és a tüntetők szeretnék elérni, hogy ez hamarabb jöhessen létre, ugyanis ők Aleksandar Vučić leváltását szeretnék. Aleksandar Vučić 2014-től 2017-ig Szerbia miniszterelnöke volt, aztán 2017-től most is Szerbia köztársasági elnöke, és egyben a szerb haladó párt elnöke is. És hogy mi volt 2025. augusztus 13-án éjszaka, az a következő képekből Vörös Gábornak köszönhetően kiderül. Ismételten köszöntök mindenkit, eddig képtelenség volt bejelentkeznem, tekintettel arra is, hogy nagyon le van terelve a mobilhálózat, mindenki használja a telefonját, próbálja közvetíteni az eseményeket, továbbra is itt vagyunk a felszabadulás sugárúton. Itt vagyunk továbbra is a felszabadulás sugárúton. A rendőrség nagyjából egy 100 fős kontingenssel van kint, csendőrök és készenléti rendőrök. Egyelőre csak próbálták feloszlatni a haladó pártiakat, vagy nem haladó, pont a tömeget próbálták feloszlatni, de reménytelen. Továbbra is még azért vannak tűzijátékok, a nehezén már túl vagyunk. És Gábor, hogy vagy? Van vized? Van élelmiszered? Nagyon leizzadtam, szomjas is vagyok, de az autómban maradt egy üveg víz. Nem tudok hozzáférni, az autóm ugyanis a rendőrsorfalon túl van. Szóval Milán Pogácsár ellenzéki városi képviselővel tudtam beszélni, ő azt mondta, hogy Aleksandar Vučić államfő egyértelműen a polgárháború kirobbantására törekszik, és az a célja, hogy a rendkívüli állapotokat bejelentse, és hogy a hadsereget, illetve kivezélje az utcákra, illetve a rendőrséget feljogosítsa arra, hogy éles lőszert használjon esetleg a tüntetők osztatására, a rend fölállítására. Ezt mondta tehát Milán Pogácsár nekem előbb a nyilatkozatban egy 20 perccel ezelőtt. A haladópárti batinások kitörtek a hátsó irodahelyiségből, és itt is tűzijátékokkal dobálták meg az embereket. Úristen! Repülnek a füstgránátok, könygázak, úgy néz ki, hogy nem volt. A kitörésre tartogatták ezt a muníciót. Néhányuknak talán sikerült talán kitörni, úristen! Látom, hogy a batinások elindultak párhuzamosan a Branimir Ćosić utcába. Persze nyilvánvalóan ilyen helyzetben, amikor ennyire megosztott, bipolarizált ez a társadalom, nem tudni azt, hogy a rendőrség, illetve a hadsereg melyik oldalra állna. Nem kizárható az sem, hogy egy idő után átállnának a nép oldalára, bár a ma este itt a helyszínen tapasztaltak azt, hogy a rendőrök elsősorban tényleg inkább a tüntetőket próbálták feloszlatni a helyszínről, illetve hátrébb szorítani, miközben nem kísérelték meg még csak megakadályozni, vagy leállítani sem a haladópárti szimpatizánsokat abban, hogy fejezzék be a tűzijátékok, petárdák dobálását az itt összegyűlt tömegre, hanem elsősorban a rendőrség, úgy látom, hogy inkább most azt mondom, hogy a itt összegyűlt több ezeres tömeg ellen intézkedett. Nem látom mást, a városi polgárok megvédése helyett az haladópártnak a szimpatizánsait, aktivistáit védi,
és elsősorban inkább a diáktüntetőkkel és a városi polgárokkal szemben lép fel indokolatlanul. Az itt lévő emberek véleménye szerint csak próbálták magukat megvédeni. A támadást ő is egyértelműen a haladópártiak oldalára ítélte, tehát hogy ők kezdték a zavargást, az incidenst. Gábor, nagyon vigyázz magadra, és nagyon szépen köszönjük az információkat. A tüntetések nem szűnnek, szinte minden nap ott van az ott élők életében, akik nappal, napközben dolgozni járnak, este pedig tüntetnek. És így próbálnak szembeszállni a haladópártiakkal, ez valóban a legszörnyűbb képeket idézi fel talán a 2000-es itteni tüntetésekből, vagy hogy magyarországi példát mondjak, a 2006-os októberi jelenetekből, amikor Pest utcáin folyt a vér. Most ki lehet jelenteni, hogy Újvidék utcáin folyik a vér. És nem tudjuk, hogy mi lesz ennek a vége. Gábor, nagyon szépen köszönjük az információkat, vigyázz magadra, de vigyázzon magára mindenki, és békés megoldást kívánunk. Természetesen az aktuális információkkal fogunk jelentkezni még, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet, mindenkinek a lehető legjobbakat kívánom, legyen mindenkinek nagyon szép a napja, lehetőleg legyen mindenkinek varázslatos napja. Találkozunk legközelebb, viszontlátásra!